Ha hallod a dörgést, már célpont vagy. Számolj a villám után. Ha elosztod a dörgésig eltelt másodperceket 3-mal, akkor körülbelül annyi kilométerre lehet tőled a villámlás. Ha feláll a hajad vihar közelében, fuss! A levegő statikus töltése felemeli a hajad, és ez előjelezheti, hogy másodperceken belül becsap a villám. Nyílt területre, fa mellé, vízpartra vagy hegygerincre se menj. A magyar villámütések többsége vízparton vagy sík terepen történt. Ha a dörgés 30 másodpercen belül van, még érdemes a házban maradnod, ugyanis tiszta égből is lecsaphat akár 16 kilométerről. Számoltál már villámláskor? Melyik volt a legközelebb?